példája annak, hogy kitartó munkával egy alapvetően nehezen kezelhető kutyából is nagyszerű sporttársat és könnyen kezelhető, engedelmes kutyát nevelhetünk. Elmondhatom, hogy csapatunk egyik legtehetségesebb párosát alkotják. Na, a szlalomon kicsit még dolgozni kell, de megérdemelnek. Jó Moodyhoz szíven folyamatosan gazdái jelzéseit lesít. Azonban ez azt is jelenti, hogy folyamatos sport és mozgási lehetőséget kell biztosítani nekik, mert különben tehetségüket másra, például lakásrombolásra fordítják. Itt láthatjuk